Sziasztok! Sziasztok! Csütörtökönként innen a Lemúriából be fogunk jelentkezni, és az Igazság útján című műsorunkat elkezdjük, amikor olyan témák lesznek, amit úgy gondolunk, hogy mindenki számára érdekes lehet, és hasznos. Igen. És most a mai témánk az, hogy legyen igaz a szó. Tehát a magyar nyelv egy mágikus teremtőnyelv, és a szavaink által teremtünk, amire én most nemrég rájöttem, hogy képet is kell hozzá képzelni, és így működik a teremtés, és ami nekem nagy szívügyem, hogy legyen súlya a szónak, tehát amikor mondunk valamit, akkor annak legyen tartalma, legyen mélysége, vagy nem mondjuk, tehát hogy a legjobban azzal tudnám példálozni, hogy nem mondjuk azt ki, hogy szeretlek, hogyha ez mögött nincs egy mély tartalom, nincs egy érzelem, mert elvesztük az erejét magának a szónak, és ezzel ti is biztos szembesültök, hogy a tisztelet, az emberség ma annyira hiányzik, ugye a szeretet alapja, tehát minden kapcsolatnak szerintem az a 3 fő alapja, hogy legyen meg a tisztelet, a szeretet és az őszinte odafigyelés. És ugye ez a 3 szerintem maga a bizalom, hogy ezzel ne játszunk, tehát hogy ezt próbáljuk meg magunkba fejleszteni, és szerintem is ez adja az önbizalmat is, hogy van egy gerince a dolognak. Te ezt hogy látod? Hát ezzel teljesen egyet tudok érteni, és én is ezt a vonalat képviselem, és főleg a magyarság oldaláról, vonaláról nézve, mert nekem az a hitvallásom ezzel kapcsolatban, hogy ugye a magyar lelkület magában hordozza alapvetően ezt a tézist, hogy az érzéseink, gondolataink, szavaink és cselekedeteink ugyanazt képviseljék. Tehát, hogy ne ezt gondoljuk és azt mondjuk, meg bármelyiket behelyettesíthetném bárhova, hanem ez így legyen összhangban ez a 4 szó, most még csak szó, igen, de ebből ugye teremtés lesz. Azt gondolom, hogy már amikor elhangzott, volt benne 3 energia. Volt az, amit a szívcsakrából beküldtünk, hiszen őszinte, és ez nagyon fontos. Tehát, hogy tisztaság, tisztesség, és szerintem az is nagyon-nagyon fontos, hogy a tiszta szándék. Tehát, hogyha ezt kiéreztétek ebből az egészből, hogy magamon tapasztalom, hogy a legnagyobb jó indulattal is rengeteget ártottam, és akartam, de ennek itt vége van. Én a teret adom ahhoz, hogy valami kivirágozzon abban az energiában, amit én képviselek, és ez mindenképp a szeretet. Úgyhogy én ezért is a Lemúriához tudtam csatlakozni, és nem az Atlantishoz, mert nem akarok, hanem szeretek. És tudom, ezt most így rémuszokban betömörítem a egységnyi adást, de hogy a szeretet által tudunk emelni és emelkedni, és egyébként nem kellenének hozzá szavak. Csak ez. Hát az érzés az adja az alapját, ugye, de a képi megjelenítés is nagyon fontos, amit nagyon. Az elején mondtál. Igen. És ezt ugye igazándiból tényleg a magyar nyelvben minden benne van, tehát a képzelet, meg a képtelenség, tehát hogyha csak ezt a 2-t vesszük példának, akkor ez már mindent elmond. Tehát ha valamire képtelen vagy, akkor nincsen róla képed. De mindez érzelmek nélkül semmi. Igen, de hogy jutottunk idáig? Tehát, hogy jutottunk idáig, hogy ugye pont erről beszélgettünk reggel, hogy a háborúk itt körülöttünk zajlanak, tehát, hogy ma egy olyan világ van, ahol védeni kell a családot, védeni kell minden olyat, ami fontos és érték számodra, egyszerűen olyan duális brutalitás energiák keveregnek, és hogy jutottunk idáig. Én mindenképpen azt gondolom, és most nemrég, én nagyon szeretem a magyar népmeséket, és számomra sokat adnak, és nagyon szeretem olvasni ezeket a könyveket, és ugye ott nincsenek képek, ott te képzeled el, a gyerek képzeli el, és fontos lenne, hogy a magyar népmeséket olvassuk a gyermekeknek, vagy olvassák ők maguknak, és képzeljék el. És látjátok, ezekben a mesékben is benne van a gyilkosság, benne van a gonoszság, benne van minden, de mégis olyan módon képzeled el magadnak. Tehát nem adnak egy képet, nem tolják be neked, hanem te úgy képzeld el, hogy az elméd ezt még fogni tudja, és aztán győz az igazság, győz a szegény legény, győz az, aminek győznie kell, győz az igazság. És magunkénak érezzük ezt, amit szeretnénk, hogy én nagyon szeretem az ősi magyar hitvallást, mert azt képviseli, hogy egy, minden egy.
Tehát minden egy. Tehát az Eszter is én vagyok, és minden én vagyok, és ha mondjuk én őt most bántanám, akkor magamat bántanám. Röviden így tudom ezt az egészet letömlíteni, hogy nagyon szeretem a boldogasszonyi minőséget, nagyon szeretném, hogyha a nők beleállnának a boldogasszonyi minőségbe, és szeretném, ha a férfiak a teremtés koronái lennének, és megértenénk, hogy ez a kettő együtt tud működni, ugye a nő minden jónak bölcsője. De ez a bölcső úgy van biztonságban, ott áll mellette a férfi energia, ami megtartja a gerendaként az egész teret. Tehát, hogy mind a kettőre mélységesen szükség van, és ahogy ez a két energia tartja a teret, úgy tudnak szárnyalni a gyermekek körülötte, és nagyon szeretem még ebben a minőségben azt, hogy a ház lelke az asszony, de ugye kint meg minden a férfi. És én erre nagyon vágyom, és szerintem sokan vágyunk erre az igazságra, és sokszor írom azt, hogy vegyük le az állarcokat, és ezt azért írom, mert az én saját állarcaimat is cimálom le, és rajta kapom magam, hogy megint szeretnék megfelelésből rakni egy állarcot, hogy szeressenek engem. De van, aki úgy szeret, ahogy vagyok, és annyira hálás vagyok azoknak az embereknek, akik nem akartak engem átrajzolni, átfelöltöztetni, és nem akartak velem semmit csinálni, hanem úgy öleltek meg, ahogy vagyok, és én ezt kívánom minden embernek, hogy szív a szívre öleljék meg, és köszöntsük úgy egymást, ahogy nagyon régen az idegeneket is köszöntötték a magyarok, hogy ki a csoda vagy te. Bizony, mert mindannyian csodák vagyunk, és mindannyian egyforma csodák vagyunk tulajdonképpen. Tehát ez a férfi-női egyensúly, ez alap, tehát hogy ezt bontották meg már nagyon-nagyon régen, és nyilván nem ok nélkül, mert bizonyos erők nagyon is tisztában vannak sok mindennel, amivel mi sajnos még annyira nem, de ez nyilván szándékolt, tehát hogy sok mindent elrejtettek előlünk, de a lélek az mindent tud, tehát a lélek az mindenre rá ébred előbb-utóbb, és ez a fejlődés útja igazándiból. Az igazság útja. Az igazság útja. Igen, megint visszatérnék a népmesékre, mert ott el vannak rejtve egyébként a bölcsességek, tehát hogy be van kódolva az, amit keresünk, és bármerre is járunk a mi kis hazánkba, mert nem kell ez márhova, de egyébként külföldön is megtaláltam ezeket a jeleket. Az ősök nagyon csodálatos módon ott hagyták a jeleket nekünk, ami ébreszt, biztos te is láttad, és mindjárt nagyon szeretünk menni a Pilisbe, a Börzsönybe, ugye. Egyébként meg nem is kellene igazából elmenni, ahol lerakjuk a földre a kezünket, és akkor a földanya gyógyító energiája által ébred, ami be van kódolva a DNS-ünkbe, de mindenképp ide térek vissza, hogy ez a szeretet. Tehát ez etet. Igazából minden lelket. Annyit tennék hozzá a népmesékre vonatkozóan, hogy ugye ezeket a bizonyos jeleket, amelyek oda bele vannak szőve a mesékbe, ezek a kódok, ezek ugye egyenesen az égből érkeztek hozzánk. Minden onnan jön. Tehát ezek a nagy viták, igen, tehát hogy semmit nem mit teremtünk. A közvetítője ugye Nimród volt. Ő hozta le a földre ezeket a jeleket, és ez a rovásírásban na most itt a pont. Itt a pont, és én amikor gyakorolom a rovásírás, mert nem mondom, hogy elsajátítottam, mert ahogy gyakorolod, érzed, hogy több világ nyílik meg számodra. Tehát, hogy nem lehet évek múlva se azt mondani, hogy te tudod a rovásírásnál, nem az a lényeg, hogy csak be tudod helyettesíteni a betűket, minden hanem betűnek külön jelentése van. Úristen, de hogy ez már megint a kedvenc témám, és így egyszerűen fűben sok energia fut át rajtam, hogy mennyire ráláttam, és amikor ez van, hogy erről beszélgetünk, minden tudás birtokában azt tudom mondani, hogy akármit elolvasok, megtanulok és kutatom és szeretem, azt érzem, hogy a jéghegy tetején karcolgatom az igazságot, és ugye és ezt annyira szeretnénk átadni, hogy az olvasás öröme, hogy ezen az úton, az igazság útján induljon el mindenki, mert hogy ez olyan izgalmas. Hát ez a rovásírással kapcsolatosan ez nekem ilyen kimondhatatlan boldogság, amikor ezzel foglalkozom, mert tényleg minden betűvel órákig lehet. Tehát, hogy nem csak a leírása, hanem ahogy be van építve a jelentése. Hát, igen. Tehát, hogy egy egyszerű nyíl, amit most nyílnak mondunk, egy nyílforma, hogy annak milyen jelentése van. Tehát a rovásíráshoz visszatérve, meg a népmesék, ugye ez a kettő nyilván szorosan összekapcsolódik, mert mint mondtuk, a népmesékben vannak beleágyazva, illetve nem csak a népmesékben, hanem a népi motivumainkban is benne vannak ezek az égi jelek,
amiket az emberek azért örökítettek meg ilyen módon, akár mondjuk fafaragásokban, hímzésekben, bármilyen ilyen népi motívumban, hogy megmaradjon az emlékezetükben. És ezért nagyon fontos, hogy ezt tovább örökítsük, hogy a gyermekeinknek az emlékezetében is megmaradjanak ezek az olyan útmutatások, ami az élethez elengedhetetlen. Tehát olyan gerincét adja az életünknek, amit nem lehet a szőnyeg alá söpörni. És ezt vissza kell hozni az élőként vissza kell hozni a tudatba. Igen, és én még amit nagyon fontosnak tartok, amit szerintem bárki is mindenhol meg lehet tenni, hogy végtelenül jól esik nekem, hogy mostanában olyan férfiakkal találkozok, akik kinyitják előttem az ajtót, és elengednek előbb a buszra, és érzem, hogy nőként néznek rám, és nagyon-nagyon végtelenül jól esik, és végül is én is fogadom ezt, és nagyon megköszönöm, és szerintem ebben az lenne nagyon fontos, hogy ne ilyen embertelenül menjünk, mint a robotok egymás mellett, hanem vegyük észre, amikor tudunk segíteni, és tudom, ez elcsépelt, hogy adjuk át az idősebbeknek a helyet. Tehát ezt ti is többször látjátok, hogy olyan, mintha egyszerűen nem éreznénk a többi embert, és ezen tudunk mi változtatni, és szerintem kis dolgokban vannak a legnagyobb értékek. Úgyhogy én csak ennyit szerettem volna mondani, hogy amivel tudjuk még ezt az energiát nagyon hamar emelni, tehát gyorsan emelni, hogy áramoltatjuk a szeretetet, és felemeljük a gyengét, mert a nemességnek ez a lényege, hogy minél erősebb vagy, észreveszed a gyengét, és megpróbálod felemelni, és ebben az apró kis szeretet áramoltatásokban szerintem óriási tudnánk előre haladni, és a hölgyek is fogadják ezt. Tehát, hogy azt is láttam, hogy valaki udvarias akart lenni egy hölgyel, és az meg teljesen úgy csinált, mint ha valami tragédia lenne, hogy próbáljuk meg magunkba helyre rakni ezeket a dolgokat, hogy mind vágyunk a boldogságra, és ez teljesen normális, mert mindenki megérdemli a boldogságot, mint mindenki más. De ahhoz kell befogadónak lenni, és ezt onnan tudom, hogy én is voltam, amikor nem tudtam befogadni, és kell tudni adónak lenni, és kell tudni befogadni, és így megy az áramoltatás, így adóvevő. Záró mondatként, a nő lehessen nő, a férfi lehessen férfi. Így van, és így lesz. Igen, akkor jövő csütörtökön folytatjuk az Igazság útján című adásunkat, ebből mi nem adósságot, hanem rendszert csinálunk. Bár lehet ez adósság, hanem ugye mindig azt mondja, hogy adunk valamit, és aztán kapjuk valamit.